Szevasztok! Na, jártam én is a mall-nál, és beszereztem ezeket a Spear & Jackson termékeket, nem az összeset, csak ami nekem szimpatikus volt. Kés, zseblámpa és ez a karabiner. Kicsit utána néztem a neten, ez a Spear & Jackson, ez egy angliai székhelyű cég egyébként, de hát ne legyenek kétségeink, ha megfordítjuk a borítót, akkor bizony, és kikeressük a HUT, akkor ott van bizony, hogy vadászkés készült a Kínai Népköztársaságban, tehát kínai a gyártmány. Ugye akciósan ezt a kést most 4000 forintért árulják, 10 000 forintért árulják, ugye amennyiben ugye a MOL mobil applikációján keresztül vesszük meg. Hát én utána néztem neten, kb. 25 euróért árulják máshol, tehát ilyen szlovák és orosz oldalakon találtam meg. Magyarul ez a 10 000 forint, ez egy reális összeg, ugye az eredeti ár, amit kiírtak, ugye, hogy hűségkártya nélkül, ugye 25 000, ez egy beetetés. Egyébként elég igényes a csomagolás, ugye hát műanyag, de ugye van egy ilyen szövetszerű borítása, úgyhogy na de nézzük magát a kést. Na, van rajta egy hegyvédő is, ugye Spear & Jackson felirat, ez a tök szép kék, valószínűleg alumínium markolat, sorja nincs rajta igazából, tehát így a kivitelezésre szerintem nem lehet panasz. Semmilyen információt nem adtak meg róla, úgyhogy szerencsére készültem itt mindenféle mérőeszközzel. Azt mondja, hogy először is nézzük meg a hosszát. A penge hossz, hát a vágóél az 10 centi, a teljes hossz az 23,5 centi. Azt nézzük meg a vastagságát. Jobb kézzel lehet, hogy jobban fog menni. Azt mondja, hogy ez kerek 4 mm. Nézzünk egy súlyt. Azt mondja, hogy 218 g. Na. Tehát igazából a súly az nem az a pillekönnyű, de az a kellemes. Na most hát ugye mivel semmilyen információ nincs róla a neten, így magáról a penge anyagáról sem sokat tudni. Hát 10 000 forintért én úgy gondolom, hogy sokat ne várjunk, tehát ez valami evőeszköz acél, tehát ilyen 420-as acélnak felel meg, ami nem jelenti azt, hogy olyan nagyon rossz. Nyilván nem keményebb igénybevételre lett tervezve, hanem ez inkább arra jó, hogyha elmegyünk piknikezni, akkor apu elő tudjon szedni egy vagányú kinéző kést, amivel lehet a párizsit vágni, vagy a kolbászt. Na, adtak hozzá egy ilyen frankó kis stokot. Igazából jó, mert ugye van egy akasztós része, plusz van egy zseb, nem is zsebklipsz ez, hanem övklipsz rajta, úgyhogy nem olyan rossz. Hát annyira nem erősen tapad bele, habár kialakítottak itt a hüvelykújnak egy ilyen kis toló bükköt, de hát azért én ezt oldalasan nem tárolnám, vagy fejjel lefele, mert valószínűleg hamar kiesik belőle. Így ugye a gravitáció azért benne tartja. Na, úgyhogy körülbelül a később ennyit lehetett elmondani. Hát én azt mondom, 10 000 forintért nem rossz vásár egyébként, tehát lehet nyúzni. Valószínűleg a festék az hamar elkezd majd kopni, amennyiben megpróbáljuk egy kicsit masszívabban használni, de hát legalább jól össze van rakva.
Na, nézzük a másikat. Ezt a zseblámpát. Természetesen itt is, ha megnézzük, akkor Hungary zseblámpa készült a Kínai Népköztársaságban. Használati útmutató, úgy látom, több üzemmódja van. Egyszer nyomjuk, 3-szor, 5-ször, 7-szer, 9-szer. Na, mindjárt kipróbáljuk. Itt is ugyanez a szín van, de egyébként szerintem tök jól néz ki. Ezen is nehezen viszont zsebklipsz van. Aha, állítható a gyújtótávolság, gondolom itt kell tekerni, és akkor ez jól leesett, és akkor egy elem kell bele. Csak keresünk egy elemet. Szerencsére itt a polcon van. Már csak meg kell találni, hogy hova esett le a vége. Na, sikerült megtalálni, kemény 10 perc keresgélés után. Na nézzük. Aha. Jó, hát ezt még gyakorolni kell. De valóban többfajta üzemmódot tud. Jó erős fénye van egyébként. Na jó, szóval ennyit a zseblámpáról. És nézzük ezt a karabinert 4:1-ben. Reméljük, hogy ennél már szerencsésebbek leszünk. Ehhez is kis útmutató. Mármint abban az értelemben leszünk szerencsésebbek, hogy lesz benne elem. Nincs benne. Miért lenne? És ebben valami gombelem féleség kell, ráadásul ilyenem nincs is itthon. Azt mondja, hogy azon kívül egy kés, 2 kés, és körülbelül ennyi. Nem rossz ez. Ugyanez a színvilág. Jó, esetleg a később még nézzünk egy vágástesztet, mit szóltok hozzá. Mindjárt jövök, hozok egy papírt. Na, itt is vagyok. Lássuk. Hát ez... mégis annyira nem rossz, de nem is az a borotvaíros, de hát azt gondolom, hogy tényleg, ha piknikezni megyünk, ahhoz megfelel. Hát az inkább tép, mint szaggat, de lehet azért vágni vele. Nem annyira egyenletes az élezése. Pedig érzete elég élesnek tűnik. Na, nézzük meg ezt a karabinert. Hát, hogyha az élesebb egy kicsit. Hát, ez még annyira se. De, hát, megakad egy kicsit. Pedig az élezés ennek is egyformának tűnik, sőt, kifejezetten élesnek. Tehát így azért a körömteszt azért mutatja, hogy azért van éle mind a kettőnek. Jó, hát a recéssel most nem kezdek el fát vágni, de az él kialakítása, ha megnézzük, az ilyen cikcakos, tehát valószínűleg azért apróbb vágokat el lehet vele vagdosni. Na jó van. Hát körülbelül ennyit tudtam elmondani. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Rakjuk úgy, hogy látszódjanak szépen a márkajelzések. Jelzem, csak itt van. Amennyiben tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára.
igyekszek minél több és minél sűrűbben késes bemutatókat gyártani. Nézzetek szét a YouTube Shortson is. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!